Rendhagyó szezonkezdés előtti szurkolói ankétot tartott csütörtökön a Nyíregyháza Spartacus, a csapat ugyanis már túl van egy bajnoki mérkőzésen. Az új játékosok, akik nem léphettek pályára Pakson, most vették át mezeiket Mátyus János vezetőedzőtől, aki azt is elmondta, hogy milyen sparira számíthatnak a drukkerek a Honvéd ellen. Harcos sparira, amelyik eredményes is tud lenni. Valóban egy roppant fontos mérkőzésünk lesz a hétvégén, igazi kiesési rangot, igazi 6 pontos találkozó. Első hazai meccsünk az évben a Városi Stadionban. Én azt gondolom, hogy nagy meccs lesz. Mindenképpen szeretnénk a harcból 3 pontra kikerülni. A spari kapusa bízik abban, hogy a télen érkező 8 új játékos segítségére lesz a csapatnak a kiesés elleni harcban. Nagyon nehéz megmondani, hogy mennyire érett össze a csapat, hiszen a maga a bajnoki meccs az kérdés, hogy mit vált ki a játékosokból. Nyilván 6-7 szerintem a futball időben az nem olyan sok, hogy ennyi új játékos csapattá érjen, de én bízom abban, hogy mivel minőségi játékosok jöttek a régiekkel kiegészülve, egy jó kis csapategység jöhet ki a meccsen. A Nyíregyháza Spartacus Budapest Honvéd mérkőzés szombaton 16 órakor kezdődik a Városi Stadionban. A további párosítás MTK Paks, Szombathely Diósgyőr, Kecskemét Pápa, Puskás Akadémia Debrecen, Újpest Pécs, Győr Videoton és Dunaújváros Ferencváros.